Én nem tudom, de szerintem azt hiszem. Tegnap kiraktam 2 videót, de máma már leszettem, mert kaptam olyan kommenteket, hogy fú. Jaj, Csabi, bírjad Hát már de kritikát. miért nem rakod ki úgy, hogy akkor komment szekciót lezárodott el? Nekem tetszett a kacsás is, minek szedédli, ne bénáskodjál már. Tégy csak ki a pusztulat, vigye el már az embereket. Az még hagyjál, hanem a keresztfiamos, amit kiraktam a nap izébe. Na oda már itt a komment. A trakisra, pedig az is faszom. Mind én vagyok a hibás. Csabi, leveszed a Timikén, kommentet. köszönöm a szitjakot. Hát még ő már ilyennek lenni. Tehát mind én miattam van, halljátok, és látjátok, milyenek az emberek. Akár kivel tartom itt a kap. Figyeld, de! A Szala is Köszönöm szépen. Látod, csak szeretnek téged is. Tehát akár kivel tartom a kapcsolatot, mindenkivel ezt csinálni. De itt látszik meg, hogy egy birka marha volt, aki hozzá kommentelt, mert